Na sziasztok, srácok, én Nántők, és itt vagyunk egy újabb videóban, és itt vagyunk, és itt vagyunk a folytatása, a GT 24 órás folytatásában. Ebben a videóban azt fogjuk csinálni, hogy a Krisztián rakéta kocsijával fogunk csinálni ilyen küldetéseket. Hát nem azzal csináljuk, csak küldetések közben használjuk majd a rakétakocsit, és megnézzük, hogy milyen. Folytatásban. Hát ugye nem is effektív, nagyon-nagyon fán, mint észrevető. A napad, ő a barom, mindjárt szétlökkentele. Pattanjunk be, mehetünk. Azt a mi ez a nagy katonai debuvátor helikopter. Tudsz lőni? Azt a mindenségét, uram, fékezte magát. De az a katonaságra ne lőj. PS-ezzünk szerintetek? Majd egy másik videóban. Na, hova megyünk most? Most ez a 24 órás. A biztosítótól összeszedjük a... Igen, erre nagyon kell vigyázni. Képzeld el, már tegnap próbálgattam én videó előtt. Igen. És már egy ézébe is berepültem. Mert van az, amikor ahol a Franklin lakik a story módban. Igen. Azok a ilyen luxus házak. Igen. Azok a luxus házak. Ugye itt ért véget a videóm. Ezt területen. És pont belerepültem a medencébe. Azt, hogy jó napot kívánok! Ott átadtunk. Rész szerinted a valóságban mennyi idő lenne így kilapítani egy ilyen hegyet, hogy megfordul, és így elhordod a hegyet annak? Hát az mennyi? 10 millió. 10 millió ember. 2 év. Meg kell csinálni. De másik videóban majd holnap. Mert ugye... Majdnem oda érkeztem amúgy, de amúgy miért nem nyitottak ki az értem, hogy ez csicska gyerek. Nem vagyok csicska gyerek. Esszes már a szar! Majd nagyon kalapált a helikopter. Na, pattanj meg kis haver! Na akkor... holnap meg csinálni fogok, ugye holnap vasárnap lesz. Itt a kocsi. Ezt ti is megveszélhetitek a játékban, és tök jó lesz. Mert én is megpróbáltam megvenni, csak nem tudtam, mert egy ezres hiányzott. Aha, bunkerből. Jó, akkor menjünk el a bunkeremhez, az itt van. Ott is egy motoros. Most békát szegény. Let's go. Most békát megadni. A motherfucker! Máté, biztos láttad, Igen. hogy ezzel a kocsival lehet rakétázni, Hát mivel rakétakocsi, igen. és lehet vele ugrani. Juhu! És várjál, hogyha ugrasz és rakétázol. Máté, a számból vetted ki a szavakat. És ezt még hát én Hey, miért kanyarodtam mindjárt? Na, ne ülj. a számból vettük ki a Na, szavakat. melyik a gyorsabb? Állj meg. Melyik a gyorsabb? Állj meg! Ott egy Lamborghini, melyik a gyorsabb? Ez egy Lamborghini. Balra, ott van! Itt van előtte. Tehát mit néz? Hülye van, bá. Melyik a gyorsabb? Ez egy Lamborghini. Oké. Szerintem Menjünk egy simán versenyt. Na, Jó. és álljunk be ide, és itt egyenesen. A fehér Lamborghini jobb lett volna, de rendben. Na, Oké, és na, akkor te számolsz vissza. én számolok vissza. Na, melyik a gyorsabb? Rakétakocsi, feliratkozás és Lamborghini like. Hát soha nem látok mögöttem, úgyhogy úgy elhagytalak. Igazán az a jó, ahol Máté, ahol Krisz megy. Ki kell érni az autópályára. Gyorsan! Az autópályára. Igen, az autópályára. Nem, inkább megcserélem. Ez a feliratkozás, meg az a like a rakétakocsi. Ez az! Elcsesztem. Starter, látod, hogy repül. Ez az! Én nem kell be, ez az, én vagyok király. Én nyekem. Ez gyorsabb az a Lamborghini. Igen. Jaj! Legalább az a rennyába. Az igen. Krisz, vegyél föl! Pattanj be vissza, hogy kérted. Afranébe. Gyorsan! Palázzunk be őket! Bám rakéta! Ez az. Nyugi, Máté, lerázzuk őket. Menj fel a hegyre! Mert a lerázás? Na, ha itt vagyunk már a videóban, akkor
Akkor nézzünk egy kis vicceset. Nézzünk vicceset. Úgy értem, hogy Megint belevezetsz minket a tenyér. tudjátok. Ágból van. Na hello srácok, ez itt egy újabb mosolygós videó. És a mai videóban nem más lesz a büntetés, hogyha mosolygunk, mint egy jó kis Bean Buzzard. Srácok, biztos sokan ismertek ezt a cukorkát. Ennek az a lényege, hogy vannak egyszínű cukorkák, és ugyanolyan színű cukorkákból van rossz ízű, meg van jó ízű, és nem tudod, hogy melyiket fogod megenni. És vannak például olyan ízek, hogy büdös zokni, meg rohadt tojás, meg romlott tej, meg ilyen ízeket lehet enni. De amúgy nem biztos nagyon sokan ismeritek. Egyébként srácok, láthatjátok, hogy a Krisztián... Egy mosolygós videó! Egy irányító telefon, úgyhogy most átfókuszálok a Krisztiánra. Sziasztok srácok! Én Krisz vagyok. Biztos ismertek engem. Nem tudom, honnan ismertek engem, Máté. Hát mindenhonnan. Na mindegy srácok, szerintem kezdjünk vele, és együnk büdös cukorkát. Hú, nagyon jó lesz. Ez még srácok be van csomagolva, ilyen nejlomba. Hát remélem, hogy nem kell kicsomagolnom, mert akkor az azt jelenti, hogy büdös cukorkát kell ennem, amit nem szeretnék. Na, szerintem akkor mehet is az első vicces TikTok. Jó. Számolni. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne! Édes Istenem, gyerekek, én ezért nem járok angolra. Ez durva volt, de kibírtam. Igen. Remélem, hogy Az elsőt én is kibírtam. fogja nézni azt a kontrollálós telefont, és látja majd, hogy mosolygok-e, és így tudja ellenőrizni, hogy nem. Nekem is én is majd fogok látni, de majd át akarom őket szolgálni. Na, most egyelőre akkor nem mosolyogtam, jöhet a következő. Jaj, már előre mosolygok. Istenem már! Most meg be kell ülnöm ide.